Nagy Viktória mindig tudott segíteni a lován, a háromvágtaugrás pedig nagyon finoman oldotta meg, hiszen egy kisvágtaugrású lóról volt szó, 7,8. Baksa Boglárka mesemanóval a következő induló, Kriszmár Atinát várjuk majd a pályán. Várjál, most jön az egyik. Kettes az vajon megy? Ó, az kettes. Most megy ugye. Ugrott már? Azon még egy. Most jön a hat. Számolom. Az a hat. Igen. Most megy a bogi. Olyan csúró, hogy leúgy. Egy jó pálya volt, a lónak a támaszkodása, illetve a lovas keze azért gyakran kívánnivalót hagyott maga után, 7,6. Gratulálok!